Igen, akkor mindenkit nagy szeretettel köszöntök a MANT és a BME közös űrkorszak szeminárium sorozatának az idei második, sőt idei harmadik előadásán. Az előadónk dr. Ferenc Csaba professzor úr, és azt nem is tudom, hogy be kellene ő személy szerint mutatnom, vagy nem kell. Én arra gondoltam első körben, hogy persze, hogy be kell, de közben itt az interneten minket követők, a világhálón követőknek mondom, hogy talán erről később majd készül egy körkép. Itt egy teltházas találkozó van, és ebből én arra gondolok, hogy azért, mert Csabát azért mindenki ismeri, de a világháló kedvéért egy pár mondatot engedjetek meg. Csaba a magyar űrkutatás egyik kiemelkedő személyisége, akinek meghatározó szerepe volt a hazai űrkutató szakmai közösség létrejöttében, és évtizedeken át számos sikeres kutatás irányításában. Az életrajzából annyit mindenképp kiemelnék, hogy csak harmadéves, ha jól emlékszem, harmadéves egyetemi hallgató volt, amikor mérnök hallgató itt a Műegyetemen nálunk, amikor irányításával megalakult az első magyarországi űrkutatási csoport, a Rakétatechnikai Tudományos Diákkör. És hát néhány évvel később elsőként fogtak műholdképeket, és elsőként fogtak, azt hiszem, azt mindenképp mondhatjuk, elsőként fogtatok jeleket, műhold jeleket, ami külön érdekesség volt. Majd erről úgyis te is fogsz beszélni, tehát én ezt nem ragoznám. Annyit mindenképp elmondok, hogy végzettsége szerint villamosmérnök, és hát itt van az alma mater a Műegyetemen. Aztán egyetemi doktor lett, pályája az ELTE-n folytatódott kandidátusként, majd 1981-től a műszaki tudományok először itt. Kandidátusként még itt. Még itt, bocsánat, kandidátusként itt, sőt, a műszaki tudományos doktori címet is még itt szerezted meg, és utána elektromágneses hullámterjedési és elektronikai szakemberként, és utána ment az ELTE-re. Jelentős szerepe volt az első magyar űrrepülés tudományos programjának kidolgozásában 78 és 80 között, és hát külön kiemelném a SAS műszert, és ahhoz kapcsolódóan azt a sok-sok nemzetközi és hazai kísérletet, amelynek kapcsán a világűrben járt többször is, több SAS műszer. Sok évtizedes munkássága, azt hiszem nyugodtan mondhatom munkásságod, mi együtt is dolgozunk, az a megtiszteltetésért engem annak idején, hogy elfogadtad, hogy a magyar űrkutatás tudományos életében is meghatározó szerepként irányító szerepet is végezzél, és hát én azt hiszem, hogy a te egész életpályád és a magyar űrkutatás története egy kicsit összefonódott a kezdetektől, és ezért is választotta Csaba azt a címet a mai előadásának, hogy a magyar űrkutatásról. Én meg úgy zárójelben hozzátenném, ilyenkor ugye alcímet szokás adni, én azt mondanám, hogy hát egy igazán autentikus forrásból a résztvevő, a szemlélő és alkotó szemszögéből nézzük meg ezt a magyar űrkutatást. Nem tudom, mennyi fog beleférni az előadásodba. Milyen hosszú legyek? Hát kérlek szépen, olyan hosszú nem, mint a magyar űrkutatás története, de én azt gondolom, hogy a társaság egy 60-75 percet kalibrál ki, és akkor utána még tudnánk egy kicsit kérdezni, felelgetni, az lenne a módi. Nagyon szépen köszönöm, dr. Ferenc Csaba, a magyar űrkutatásról. Hallgassátok, parancsoljatok. Hát jó estét kívánok, és szervusztok, mert a tettestársak is itt, közül is sokan itt vannak. Hogy nem csak a saját kutatásunkról, bár Kálmán azt mondta, hogy mindenféle le nem írt dolgot is meséljek el, ha belefér, igyekszem, de a helyzet az, hogy egyáltalán Magyarországnak a kapcsolódása az űrkutatáshoz, és ha megnézitek, akkor a következőt látjátok. Itt Magyarország területén a Bodrog közben került elő a világ legrégebbi holdmozgás előrejelző kőeszköze. A helyzet az, ez a rendhagyó régészeti leletek közé tartozik, a Smithsonian ott tartja nyilván ezt a leletet. Ebben a Nemzeti Múzeumban meg kell, hogy legyen, de kiállítva még sose láttam. A helyzet az, hogy ez tényleg itt került elő, tehát máshol meg nem került még elő ilyen. És
ha innen ránézünk, amiről most beszélek, akkor rögtön betettem egy provokáló felvételt, azóta provokáló, amióta nagyon hozzáértő, de a kezdeteknél ott nem lévő emberek elkezdték még azt is kétségbe vonni, hogy járt-e az ember a Holdon. A felvétel, látjuk, ez a Holdnak nincs légköre, nagyon magas szintű vákuum van rajta, és itt meg ott áll egy pasi, és nem tudjuk, hogy kicsoda, mert ugye nem látunk bele a szkafanderbe. A helyzet az, hogy Armstrongra a leírások szerint, és lobog a zászló. A baj csak az, hogy amikor, majd utána visszatérek rögtön a kezdetekre, amikor ez a kérdés fölmerült, akkor mi már 3 éve a műegyetemen, Bandival is, Tarkovács Sanyival is, ők itt ülnek, akkor már űrkutattunk, mindjárt mondok majd arról is pár szót, és ezért, mivel járt az Aviation Week a műegyetemi könyvtárba, ezért nyomon követtük az erről jövő híreket. Hát az Apollo misszióról természetesen jöttek a hírek, és az egyik az volt, hogy a fiúk rájöttek Houstonba, hogy ha hát ott letesznek ugye kell valami talp, amiben beletegyék a zászlót, mert a kőzetbe nem lehet csak úgy belenyomni, mert ott talaj nincsen, ugye előzetes tudásunk szerint, és aztán most már a valódi tudásunk szerint sincs talaj, úgyhogy kell valami talp, és mondták, hogy a rúdon úgy fog lógni, mint egy vizes mosogatórongy a zászló. Hát ez mégse kéne, akkor ugye középkorban csináltak keresztrudat, nagyon szép, olyan lesz, mint egy bádoglap, és ekkor a talpba, amit itt porral elfedtek, kicsit körberugdalták, hogy abban akkumulátor van és a motorok. A helyzet az egy kvázi periódikus, tehát nem valódi periódikus mozgást végző mozgató kis motor van, amelyik ezt a rudat mozgatja. 2-3 hónapot kísérleteztek vele, hogy jó legyen a végeredmény. Fent a keresztrúd találkozásánál szintén egy rúgós szerkezet van, és ha figyelmesen megnézitek, akkor lehet látni, hogy ott indul egy álló hullám, amelyik szépen halad végig ezen a zászlón, tehát azért ilyen periódikus ez a hullámzás, mert nem a szél fújja, hanem a zászló lobogtató gép lobogtatja. Azt is hallottam, ki volt hálózva. Nem. Tehát, hogy hálóval oldották, hogy a nem. hátoldalán hálóval. Nem, a városi legendákat tegyük félre. A helyzet az, hogy nem volt semmiféle háló, hanem egy lobogtató gépet csináltak, és a helyzet az, hogy amint látjuk, ez jól működött is, minden esetben ezt vitték fel. A helyzet az, hogy jártunk a Holdon. Ez az az út, amit végigjártunk, és akkor most nézzük meg, hogy magyar vonatkozásban is, meg az valahogy összefonódik a kezdetekkel, tehát a holdmozgás előrejelző kis zsebbe hordható, ilyen pici kis kőeszköz, ekkora. A helyzet az, hogy ahhoz azután kapcsolódik-e valami ide. És hát ugye azt nem szokták emlegetni, hogy a magyar hadipar, amíg le nem vágta a keletről bejövő cári haderő és a nyugatról bejövő császári haderő az ipari részeket, addig gyártotta a magyar hadipar az konkrét röppentyűt, amivel lőttünk is rendesen a támadókra. A helyzet az azonban, hogy a közelebb érve Fonó Albert 1915-ben már sugárhajtóművet szabadalmaztatott, és megpróbálta bevinni a bécsi kamarillába, hogy hát folyik a háború, ezt fel lehetne használni a repülőgépeken, de hát bolond emberként kitették, és így a sugárhajtómű, ami ugyan megvolt, alkalmazásba később került. És ekkor elérünk valamihez, amihez nekem családi kapcsolatom van, majd mindjárt kiderül, hogy hogyan. Egy erdélyi magyar szász, őt idéztem szó szerint. Bizonyos Obert Hermann, ezért írom így a nevét mindig, konzekvensen, mert ő így kérte. A helyzet az, hogy ő rakétakísérleteket kezdett végezni Erdélyben, 1930-31-ben ezek mentek, és ugye híre is járt, tehát utána meghívták a Berlini Egyetemre. Azonban ő tényleg egy erdélyi magyar szász, és az első kísérleteiről a brassói lapokban édesapám tudósított, ilyen kicsi cikkecskébe
több ilyen, amikor volt egy kísérlet, akkor arról hozott egy kis tudósítást, tehát a fertőzést, valószínűleg a vírust ott kaptam el még a megszületésem előtt. Utána következő, ugye Kármán Tódor, akivel találkozhattam egy rövid néhány órácskára itt Budapesten, nem sokkal a halála előtt, amikor hazalátogathatott. Nagyon zárt körbe mehettünk. Iván ott volt Almáribán, néhányan voltunk ott a csapatból, Marsz Gyuri ott volt, és így tovább, tehát néhányan ott voltunk, és beszélgettünk vele, akkor már nem sokkal a halál előtt volt, tehát 90 fölött volt erősen, de a helyzet az, hogy a feje az, mint a borotva, a penge, valami hihetetlen, tehát így érthető, hogy közben a saját irányításával menő nagy szilárd hajtóanyagú rakétafejlesztés, a Titán 3C-re gondoljatok, amelyik az első olyan rakéta volt, amelyeknek 2 nagy szilárd segédrakétája, boostere volt. A helyzet az, hogy ezeknek a kifejlesztését is még akkor ő irányította, egészen haláláig dolgozott igazából. Hát nem a laborba halt meg, de ezzel most ne foglalkozzunk. A helyzet az, hogy amit láttok, az egyrészt balról a Obert és a legjobb tanítványa Wernher von Braun 3 fokozatú interkontinentális rakétájának a vázrajza, amelyik nem csak vázrajzban, hanem el is készült 2 példányban, csak nem tudták már kipróbálni, mert szétbombázták a telepet az amerikaiak. A középen egy FAU-2 rászerelve a Kármán Tódornak a Wek Corporel karcsú rakétája, ugye a Wimner Army Corps, tehát őrmesternő volt a Wek Corporel, és a helyzet az, hogy a Wek Corporelnek összeházasította, ez nem sokkal később nagyon fontossá vált, mert ő tudta, hogy lehet össze nem tartozó dolgokat összeszerelve üzemeltetni. Amikor Obert, Kármán Tódor és Wernher von Braun totális szabad kezet kaptak, és nem számított, hogy az amerikai és a Tudományos Akadémia és a Royal Society az megállapította, hogy 200 tonnánál nehezebb rakétát csinálni elvi lehetetlenség. Ez sokáig élt egészen 1957. október 4-ig, amikor kitört a pánik. Úgy hívjuk ugye, hogy a Sputnik sok. És a helyzet az, hogy ez volt az, amikor én személyesen először éreztem úgy, hogy hát miért nem csinálunk valamit, mert hát hiszen itt már műhold felmegy, mi meg itten semmit nem csinálunk. Ugye akkor a másodévnek a 57, még gimnazista voltam. Elnézést, csak hirtelen a következő dátum az belebeszélt. És a helyzet az, hogy a jobb oldalán pedig a végeredmény ennek az első nagy csapatnak, akikben magyarok, illetve egy erdélyi 100 ember is ott van. A helyzet az, hogy az ebből látott holdrepülés, a Saturn-öt, amelyik, hát ugye nem 200 tonnás kétség kívül, hanem 3100 valamennyi, attól függően valamennyi, hogy mit pakolnak bele a holdleszálló egységbe, mennyi tömeget. És akkor lépjünk még egyet, ami megint személyesen azért fontos, mert a kísérletnek, ugye ez a Bajz Zoltán féle holdradar kísérletnek ez a jobb széle, a helyzet az, hogy ott az a kékes háttérben az egy javított minőségű régi fényképnek az egy régi fénykép, és mellette pedig a rajzok, ez az antennája ténylegesen, ahogy az összeszerelés után, amikor már a háború végén, tehát mindent túlélve, mert szétszették Budapest ostrom, akkor, amikor az alakult Budapest ostrom, akkor szétszették és eldugták az egészet. Ennek 2 oka volt, nehogy valaki összepakolja és elvigye, mert ugye röptibe elvitték volna esetleg a németek, de a helyzet az, hogy utána meg tudták, hogy a túloldalon, akik jönnek, azok is esetleg elviszik, tehát a helyzet az, hogy úgyhogy eldugták,
És aztán ment egy vita, ami arról a csoporton belül, hogy most ők is menjenek Budapest romjait takarítani, vagy pedig azt eltakarítják a többiek, és ők pedig megcsinálják, befejezik, előhozzák az eldugott holmit, és összerakják a holdra a radarkísérletet. Az utóbbi győzött, ez az álláspont. Professzor úr ő arra szavazott, hogy menjenek romot takarítani, de a többiek többen voltak, és a helyzet az, hogy ezért aztán összeraktak mindent, és Istennek hála, így 1946. február 6-án megcsinálták, ezek ismert dolgok. Nekem annyi a közöm hozzá, hogy ebből a csoportból, akik voltak, a hullámtant azt Simonyi proftól tanultam, a többi részét, a diplomatervig pedig Budinszky is ott volt ebből az első csoportból, és így tovább. Tehát a helyzet az, hogy ettől a társaságtól tanultuk a hozzáállást, meg egy csomó szakmát, ami persze még ez ugye úgymond a radarcsillagászat és az űrkutatásnak egy nyitója része. A következőkön hadd ugorjak át az időkorlát miatt, csak nem akartam kitörölni belőle, mert akkor így jobb. A helyzet az, hogy röviden a legalsó írott sor az érdekes, hogy az emberiség jövőbeli túlélésének, megmaradásának ez tényleg az egyik kulcsa. Ha élni akarunk a Földön, akkor űrtevékenység nélkül nem megy. Erről majd beszélhetünk még, de akkor menjünk tovább. Néhány dolog, hogy miért nem. Hát ugye úgy született az egész, és akkor itt jön majd a magyar kapcsolat. 1957. október 4, már emlegettem, a Nemzetközi Geofizikai Év keretében ugye az amerikaiak bejelentették, hogy fel fognak lőni egy műholdat. A helyzet az, hogy a Szovjetunióban meg egy korábbi politikai fogoly, aki viszont tudott rakétát csinálni, bizonyos Koroljov, hát a Szaharov meg az atombombával volt ugyanígy, tehát kihozták a Gulágról, és ő lett a rakéta főkonstruktőr, mert ő tényleg értett hozzá. A két nagy iskola volt a nagy rakéta építésben, az egyik ugye láttátok a Saturn-öt, a másik a Szojuz hordozónak ez a jellegzetes szerkezete. Az űrhajó konstrukcióban is ott van az igazi teljességében az Apollo kabin és hozzátartozó szervizmodul és így tovább, illetve hát a Szojuz űrhajó is holdrakétának készült, a parancsnoki rész és a szervizmodul egy más konstrukció, de a mai napig egy ragyogóan szolgál, tehát a pillanatnyilag egy picit javított napelemmel felszerelt változata az egyik rutin űrhajó, amivel menetrendszerűen lehet menni a világűrbe és hazatérni. Helyzet az, hogy és amire felhívom a figyelmeteket, és ez nálunk is így volt, tehát ne lepődjetek meg, amikor elkezdtük csinálni, akkor hát erre itt Bandi meg Tarkovács, Tari, ők a ketten ilyen összefonódás. A helyzet az, hogy Bandival második elemibe találkoztunk először, a Tarkovács Senyővel később a gimnáziumba, ahol mind a hárman ott járkáltunk, és akkor ott volt egy rádióamatőr szoba, és aztán időnként ott töltöttük az időt. És a helyzet az, hogy Bandi azért tudta csak egy évvel később, nem tudom, hogy ugye te szoktad mondani, hogy hát nem sikerült az első felvételid, de annak az az egyszerű oka volt, hogy az édesapja egy szegény szabómester, nagyon becsületes, jóra való szabómester volt Mezőberényben, és ezért ő X-es származásúnak számított, úgyhogy őt kihúzták a hajóskönyvből, egy évet dolgozott villanyszerelőként, és akkor onnan már munkáskáderként akkor érdekes, hogy akkor pedig jött, és mint látjátok, majd mondok a végén egy-két olyat, hogy lehet tudni, hogy jó, ha ez ilyen villanyszerelőket engedjük, hogy szerezzenek diplomát is. Na, a szarkazmus mögött nem akarom részletezni azt, amit átéltünk, azért egy ilyet átélni az nem egy nagy öröm. A helyzet az, hogy ha megnézitek, akkor lehet látni, hogy rögtön elindul a gyakorlati hasznosítás. Az amerikaiak eredetileg egy öklömnyi műholdat, a Vanguardot akarták fellőni, ezt ők be is jelentették, ilyen pici, mint egy nagy narancs, vagy egy grapefruit. Néhány kicsi napelem és egy stabil kvarcosszillátor benne,
és akkor már mögötte megint de az már emigrációs magyar ötlet, hogy Doppler effektussal meg lehet határozni a földrészek távolságát. Ez ugye az interkontinentális rakéták születésének a korában, ez nagyon fontos tudás, hogy ha valaki célozni akar, nem elég már, hogy hány csomóval ment a hajó, és hogy akkor mennyire kacskaringózott az úton. Ez már nem elegendő pontosság, úgyhogy ez volt a cél. A Szovjetunióban is tudták az akadémikusok, ugyanúgy, mint Amerikában, hogy a kutatóműholdat a föld köré felbocsájtani értelmetlen. Hát mi a manóér? Hát itt lakunk a földön, mindent tudunk róla, mindent megmértünk. A gőg az első Szent István királyunk szerint az egyik, ami letaszít, úgyhogy ez a gőg megint meghozta a maga gyümölcsét, ugyanis a helyzet az, hogy a Sputnik sok alatt ezeket az akadémiai tiltásokat, amik voltak, ezeket elengedték. A következő lépés, ezek a hármak, amit csináltak, annak következő, utána viszont a Szovjettudományos Akadémia is engedte, hogy most már műszert rakjanak, mert a Sputnik 1-en nem volt műszer, csak egy rádióadó és egy egyszerű jeladó, és a Sputnik 2-n is egy szerencsétlen kutya volt, és mérőműszer, amelyik a föld körüli térséget vizsgálta volna, olyan nem volt. Ezért a Sputnik 1, illetve az Explorer 1, amelyiket ezek ottan hárman, akiket láttatok, megépítettek. Ez a helyzet az, hogy ez unikumnak számított, és volt egy Van Allen nevű fiatal srác, nemrég halt meg, akinek körülbelül akkora Geiger-Müller csöve volt, mint a kis ujjam. Ez akkor egy nagyon miniatűr cső volt, tudott hozzá kis elektronikát is, kis számlálót hozzátenni, végtelenül egyszerű műszer volt, de az akkor óriásinak számított, raktak még fel rá légsűrűségmérés, mindenfélét, de ebbe a műszerbe volt az igazi, ugyanis egy elnyújtott ellipszis pályára került fel 1958. február 1-én az Explorer 1, és ma már tudjuk, hogy a Föld védővezetének, attól, amitől élünk, tehát az egyik legfontosabb részének, ez egy csodálatos űrhajó a Föld, a legfontosabb részének az első markáns megjelenése volt a róla elnevezett Van Allen övezeteket, tehát a sugárzási övezeteket volt az első mérés. Emlékszem még, hogy micsoda hír volt, hogy valami sugárzási maximumok vannak, 2, és akkor azóta már tudjuk, hogy sokkal bonyolultabb a szerkezete, de a lényeg ez, és a helyzet az, hogy ilyen módon elválaszthatatlanul mind a mai napig az alkalmazások és a kutatás párhuzamosan megy, elválaszthatatlanul. Így nőtt ki az űrtevékenység, és eléggé természetes, hogy így nőtt ki az űrtevékenység. Ezért mára nem az a kérdés, hogy ez egyáltalán jó-e valamire, hanem a kérdés úgy szól, ezt Prágába vitattuk meg jó néhány évvel ezelőtt, az ESA szervezte, de jöttek mindenhonnan, Amerikából, akkor már Oroszországból, Japánból, Indiából jöttek, és azt vitattuk, hogy 20-30 év múlva ki fogja üzemeltetni az űrinfrastruktúrát, mert anélkül nem tud megmaradni az emberiség. Na, a helyzet az, hogy itt az indiaiak akkor még nagyon vagányul mondták, hogy nekik nincs gondjuk, mert nekik, és ezzel nem akarok időt tölteni, de a lényeg az, hogy akkor kiderült, hogy egyáltalán az a fajta mentalitás, amit ma egyes helyeken rendkívül módon pártolnak, ami mindenféle, amiből kimarad az, hogy nem csak joga van az embernek, hanem kötelessége, és valakinek üzemeltetni kell mindazt, amitől az emberiség megmarad, hogy ennek nincs biztosítva a folytatása. Most keményen igyekszünk mindenütt, tehát ez látszik az ESA-nál is igyekeznek. A helyzet az, hogy az oroszok is küszködnek vele.
India is most már kezd riadót fújni, mert náluk is elindult, de ez egy másik téma, a népesedésnek egy telítésbe menetele. A helyzet az, hogy egy nagyon problematikus ügy van, de ennek a megoldásában, mint úgy, hogy Indiában nem éheznek ma már, a helyzet az, hogy ennek pedig a 60-as években még évente minimum 100 000-ek haltak éhen. A helyzet Indiában most meg 3-szor annyian vannak, és nem nagyobb a területek, és mégse hal éhen senki. A helyzet az, hogy ez mind az űrtechnikának a következménye. Na ezt, amikor mi kezdtük, akkor nem lehetett tudni, ezen egy kicsit átugrok, mert csak annyi a lényege, hogy egy sajátos univerzum, sajátos galaxisának, sajátos naprendszerének, a sajátos, különös bolygóján vagyunk. A helyzet az, ennek sok minden vetülete van, de most ezzel ne törődjünk, hanem a helyzet az, hogy folytassuk ott, ahol kezdtük, ugye, hogy tehát megjelent, 1957-ben felment a Sputnik 1. Mivel a Szovjetuniónak nem volt egy globális, a Földet körbe-körbe fedő észlelőhálózata, ezért felmerült náluk rögtön, hogy ki kéne terjeszteni a megfigyelési zónát, és a helyzet az, hogy ezért megkeresték a magyar csillagászokat. Hát mi akkor még 1961-ben akkor kezdünk eszénkedni rendesen, de a helyzet az, hogy akkor megkeresték, és nálunk Bandinál, Tarinál, nálam néhány évvel idősebb Almár Iván, meg a Illés Erzsi a felesége, Ilmarci, tehát néhány csillagász, azok megkapták ezt az értesítést az akadémián keresztül, hogy kezdjenek el műholdakat figyelni, és akkor azt rögzíteni, hogy pontosan milyen irányba látszott, azimut eleváció, milyen irányba látszott, mikor. És akkor ez segített a pálya meghatározásban, mert a pályának olyan szakaszaiban is jöttek adatok, amelyik szakaszok a szovjet területről, az exaktus szovjet területről már nem látszottak. A helyzet az, hogy a kubai állomás az természetesen felértékelődött. Az 1962-es kubai válságról most ne beszéljünk. A fordítottja éppen zajlik. A helyzet az, hogy és ekkor 1961 tavaszán pedig felment a Juri Gagarin a világűrbe. A helyzet az, hogy és akkor végképp ideges lettem, elnézést, ez személyes ügy, hogy itt ülök a műegyetemen, azért jöttem ide, mert hogy ugye itt lehet elektronfizikát is tanulni a villamoskaron, és a helyzet az, hogy akkor én szeretnék űrkutatni, és a helyzet az, hogy semmi nem történik. És ennek következtében harmadévesként már, tehát ez még másodéves évvégehez közeledve, akkor szeptemberben találtam még 4 bolondot, 2 gépészt és még 2 villamosmérnököt. Most ők nincsenek itt, a gépészek Baj Attila és Iványi Pali. A helyzet az, hogy a nevük más vonatkozásban aztán előkerült. A helyzet az, hogy a villamoskarról pedig itt ma is egy évjáratról vagyunk, mint harmadévesek voltunk. A másik pedig Pápai Zsolt és Sima Dezső, ő 1 évvel később elment az NDK-ba tanulni, de addigra már a villamosmérnöki vonalon megjelentek a pótlások, hát mindenek előtt itt a hátul ülő 2 tettestárs, ugye, hogy akkor csinálunk hordozórakétát, űrelektronikát, kis rakétát, nem baj az, hogy kicsi lesz, de esetleg jégverésre is lehet használni, elhárításra lehet használni. Ment a fejlesztés, akkor bevontunk vegyészt, Molnár Laci irányító vegyészmérnök, ma velem egyívású vegyészmérnök. A helyzet az, hogy a hajtóanyagfejlesztésbe akkor például a Debreceni Egyetemről már akkor volt érdeklődő, meg innen a Semmelweisról, akkor ma egyik már szintén az emeritus professzor,
az egyik jogász, és így tovább. A űrtankönyvbe leírtam az űrkutató csoport kezdeti indulását. Tehát a lényeg az volt, hogy egy komplex űrkutató csoportot csináljunk, amelyikkel el lehet indulni, ami alapja lehet egy teljes kiterjedésű űrkutatásnak, űrtevékenységnek, hasznosításnak. A helyzet az, hogy ne felejtsétek el, hogy nem sokkal vagyunk 1956 után. És megint ezeknél a magyaroknál indul valami, ez csak később jutott eszembe, meg egyáltalán nekünk. Bandi, nem tudom, emlékszel, amikor a később Pencre kijelölt állomáshelyet kerestük, és 1968. augusztusában, nem sokkal augusztus 20-a előtt, a Pilisnél akartuk nézni a helyet, és beleszaladtunk egy nem tudom, hogy tankhadosztály vagy tankhadsereg, egy szovjet óriási csapat összevonásba. Augusztus 21-én hajnalban már a Csehszlovákiában voltak ezek, Hernyótalpon mentek befele. Megúsztuk. Ha akkor minket ott fülön fognak, akkor ma nem mesélek semmit. A helyzet az, hogy elkezdtük a fejlesztéseket, a fejlesztéseknek tehát ment a hajtóműfej, zárjuk le, mert ugye nézem közben az órát, a hajtóműfejlesztéseket, hajtóanyagfejlesztéseket végül is le kellett állítani, de ez egy furcsa folyamat volt, mert ugye úgy indult, hogy először is fölment egy olyan műhold az Egyesült Államokból, de rádióamatőrök csinálták, amelyik nyitott volt mindenféle szempontból, tehát ismertük az összes sugárzási frekvenciáját, dekódolni, ha valaki le tudja venni, akkor dekódolhatja, és hogy milyen hőmérséklet van a fedélzeten, és így tovább. Ez az Oscar 3 műhold volt, és a helyzet az, hogy Bandi mondta azt, hogy te meg kéne figyelni. Hát jó, nincs itt most a csapatból Pápai Zsolt meg Major Laci, így akkor, mert 3-an itt vagyunk, még 2 hiányzik, akik ott voltunk. A helyzet az, és akkor nem viccelek, napok alatt egy hosszú jagi antennát, hát hogy kéne, akkor vegyünk egy rudat, tegyük rá a jagit, így kell billegtetni, és akkor valakit odaállítunk, ő lesz a motor, és ez a szegény Major Laci volt, aki kim volt a tetőn, a 3-as határhegyen, elkértük a rádióklubnak az ottani épületét, és annak a tetején, és akkor késő estétől hajnalig követtük. Az 1965 ott látható az állomásnak, itt összeszedtük mindenféle műszereket, tehát emlékszem, helyzet az, hogy például egy féltett hangolható csővoltmérőt is el kellett kunyerálni, de hát rossz pénzek voltunk, már mindegyikünkről lehetett tudni mindent, úgyhogy a professzor urak mondták, hogy akkor jó, vigyük el, csak hozzuk is vissza éppen. Tehát ideadták, és elvihettük, és a helyzet az, hogy ez később is így volt, a helyzet az, hogy ezek a támogatások is nagyon fontosak. Ez az a professzori gárda, amelyik mind a holdradar kísérletes stábban benne volt, vagy egykorú vele. Nem mondom végig az életrajzukat, sok meghurcoltatáson átment, ragyogó képességű, nemzetközi hírű emberek, és nagyon jó emberek, nagyon sokat segítettek, amikor bajba keveredtünk. De ha kell, akkor ezt is hozzá lehet majd venni, de ma este biztos nincs rá idő. A helyzet az, tehát ott van a vevő, és ott abba a székbe, ha jól emlékszem, abba Bandi ült, csak lefotóztuk, Zsolt tekerte a hangolható csővoltmérőt, én voltam az adatrögzítő processzor, és a helyzet az, hogy amin megdöbbentem, és amit a hullámtankönyvbe bele is raktam, a elektromágneses hullámterjedés könyvembe, a helyzet az, hogy ki tudtuk mérni, és ezt nem tudtuk, hogy mit mérünk, tehát nem tudtuk, hogy mit kell várni. A helyzet az, hogy de kimértük a Doppler görbéket, és
horizonton, ahogy jött föl a műhold, a légrétegekben egymás után az új bekezdéseket, tehát egyik légréteg között jött, akkor tovább ment, átugrott egy másik hullámvezetőre, és akkor azon jött. Ezeket is ki tudtuk mérni. Így. De a helyzet az, hogy ez keltett némi feltűnést a keleti táborban. A nyugatiak nem tudták, hogy milyen technikával mérjük ki, ők csak az eredményeket látták, úgyhogy a helyzet az, hogy... És akkor vérszemet kaptunk, itt ebbe Bandi felelős, a helyzet az, hogy de nekiálltunk, és akkor kéne csinálni akkor egy rendes műhold követő antennát. Na, ennek a történetében, ha ott megnézitek, az ott a 66-68-as szám alatt látható, ilyen homályos a felvétel, ami nekem megmaradt. Van egy jobb, de azt már nem cseréltem át erre. De van, mondom, megvan, Bandi így adta, mert neki megvolt valahol, de még a hullámtankönyv, nem, ugyanaz persze, a hullámtankönyvbe ezt tettem bele. A helyzet az, hogy ez úgy volt, hogy kitaláltuk, hogy de hát akkor a mozgató mechanizmus, hát egy légvédelmi gépágyúnak a mozgató mechanizmusa ugyanilyen. Ezt megbeszéltük így, ahogy vagyunk, egyen-ketten többen voltunk, és akkor ugye szépen megbeszéltük, és akkor elmentünk a HM hírközpontban lévő fiatal tisztekhez, akik ott vezették a HM hírközpontot. Ez annyit csak összefoglalóan, a Magyar Honvédség sose árult el a magyar nemzetet. Ezt mi személyesen is átéltük, azért vagyunk itt, és azért beszélhetünk így egymással, mert 1968. augusztusában is kérés nélkül rohantak, hogy elmagyarázzák, hogy ők kérték a kísérletet. Ez nem volt igaz, mit csináltuk, csak tudtak róla. Meg hát rádiófrekvencia engedélyeket, mindent kértünk. A helyzet az, hogy elkészült ez a 4-es helix, és akkor ezzel a 4-es helixsel már komolyabb vételeket is meg tudtunk csinálni. Akkor még a műholdakon nem kilowattos adók voltak, hanem 10 milliwattos, meg maximum, hát a 100 milliwatt volt egy adón, akkor, egy műholdon, akkor az már csodálatos nagy dolog volt, de 10-20 milliwattos adókkal indult az egész, hiszen kiderült, hogy félvezetőkkel lehet csinálni, a mikroelektroncsövekkel fűteni kell, a fogyasztása nagyságrendekkel több, a megbízhatósága kisebb, mint a tranzisztoroké. Tehát éppen egy technológiaváltásban voltunk benne, amit csináltunk. Ilyenekből csináltuk a diplomamunkánkat. És a helyzet az, hogy 1960 a mi kísérlet után nekiálltunk összerakni ezt az antennát, megegyeztünk, elintézték, hogy egy leselejtezett légvédelmi gépágyúnak a talpát, mondjuk a cső nem kell, csak kell a tekerő, a így tekerő, meg az így tekerő, hogy tudjuk mozgatni, az többit majd mi megcsináljuk, hát vannak gépészek, minden volt a csapatban, tehát, és a helyzet mondták ők, hogy gyerekek, csak a tekerőket ne kelljen megcsinálni, az bonyolult, és nem, hosszú ideig tart, hát valahol megrendelni ki áttételeket, mindent ott meg készen van. Úgyhogy helyzet az, hogy Simonyi prof ült a szobájában, és beállítottak, ez 65 vége, és beállított egy fiatal hadnagy, tisztelget profnak, ez az ő múltjának az ismeretében, ez neki egyszer hideglelős pillanat volt, hogy professzor úrnak jelentem, meghoztam az ágyút. Na most a helyzet az, hogy a prof, mikor ezt elmondta, még mindig láttam az arcán, és akkor mondta, hogy az futott végig rajtam, hogy ágyút, ilyen állatságot egyetlen ember lehet a felelős, szóljatok a Csabának. Na, szóltak a Csabának, én rohantam, mondtam a profnak, professzor úr, minden rendben van, tudom, én vagyok a sáros, én beszéltem meg, és mondtam a katonánknak, hogy akkor jó, jöjjön, és akkor megmutattam, hogy hol tegyék le, ott az MG épületben volt akkor már helyünk, és a helyzet az előtte, abban a kisebb udvarban, ami ott az MG épület előtt van, ott tegye le az ágyútalpat, azt szépen lerakták, és akkor nekiálltunk,
és a gépészek felszerelték rá ezt az egész torony szerkezetet, ott felül is van egy billegtető mozgató rész, a mozgató mechanizmus ott megy fel, a helyzet az, hogy ennek a tartószerelvénynek a belsejénél, és akkor szépen lehet mozgatni, ahogy tekerjük, ugye, csak nem az ágyúcső emelkedik, hanem az antenna. Hát nem mindegy, teljesen mindegy. És a helyzet az, hogy ekkor volt már olyan nyereségünk, hogy teljesen tiszta képeket tudtunk venni a kódrendszerét illetően nyílt nyugati műholdakról. A Sputnikokról nem, mert a helyzet az, hogy a Sputnikok nem voltak nyitottak. Hát ne felejtsük el, nem orosz műholdak voltak azok. A katonai műholdak persze ma sem nyitottak, de akkor azok nem orosz műholdak voltak, nem szovjet műholdak voltak. Hát persze, hogy nem, de a helyzet az, hogy az amerikai műholdak nyitva voltak ebből a szempontból. Le tudtuk őket venni, például 1966-ban azért szeretjük ezt a képet, azért tettük el, mert a nap tükröződik Ciprus mellett a földközi tengerben. Azt, amit még látni rajta, azt nem vettük észre, nem néztük meg tüzetesen, mert mentünk tovább, mert addigra kiderült, hogy felment az ATS-3 geoszinkron műhold, ultravéd hullámú tartományban ment, és a helyzet az, hogy azon volt átjátszó. Meg volt, hogy milyen sávon lehet rá adni, és milyen sávon jön vissza az adás. Még ugye nem lehetett ezeket zárolni, tehát ez egy nyitott csatorna volt a dolog akkori fejlettségi szintjéből adódóan. És akkor csináljunk rá akkor egy átjátszót. Hát majdnem negyed órát, 20 percet vitatkoztunk rajta, hogy meg tudjuk csinálni, nem tudjuk megcsinálni, és aztán megegyeztünk, hogy nem érdekes, nekiugrunk, megcsináljuk, lesz, ami lesz. És egy adóantennát is csináltunk, ugye akkor nagy helixet már tudtunk csinálni, hát a 4 elemes helix, ugye ez ennek egy elemes adóantennát, amely ez már akkor fölkerült a Ferenchegyre, ott, ahol ezt lehet látni, a Távközlési Kutatóintézetnek az ottani kísérleti mérőterepén áll ez az antenna akkor, és föl az adó az itt volt lent a műegyetemen, és kellett nekünk egy átjátszó a két pont között, hogy tudjuk a kapcsolatot tartani. Szépen összehoztuk a kísérletet, eldicsekszem bele a adóvégfoknak a hangolását, mert az egy nagyon kritikus dolog, mert ha rosszul hangoljuk be, elolvad az adóvégfok, és nem megy ki a teljesítmény. Azt a feleségem tervezte, akkor még nem voltunk összeházasodva. És ő számolta ki, ő kiszámolta, hogy mit hajlítsunk, hogy hajlítsuk, és akkor az éppen jól fog hangolni. Megcsináltuk, és aztán Bandi volt a főellenőr, mert mikor megcsináltuk, összeraktuk, akkor ő szépen ott állította, és az derült ki, hogy jó volt a végfok beállítása, és akkor végül így eljutottunk oda, hogy volt egy komplett rádiórendszerünk, és az ATS-3 még továbbra is működött, és a helyzet az, hogy 1968. augusztus végén, 20-áról 21-ére viradó éjszaka, addigra már erre a frekvenciasávra kértünk hívójelet, mindent, tehát minden rendben volt engedélyileg, csak azt nem tudták, hogy mire fogjuk használni. Ugye egy akkor lehallgathatatlan csatornán mentünk, felsugároztuk az adást a műholdra, és meghívtuk a Moabe központot, amelyikről akkor mi nem tudtuk, hogy ez speciál akkor az amerikai haditengerészetnek a műholdas hírközpontja volt. Rányuk nyomtuk a magyar himnuszt, kinyomtuk, hallottuk, hogy csiripelnek valami hadihajók a csatornában, Grönlandnál, ezt azért tudom, hogy Grönlandnál, mert lehallgattuk a csatornát. Ugye a helyzet az, hogy Grönlandnál valami csiripelnek, nagyon jó, semmi gond, kakaót neki, és a helyzet az, hogy ment nekik a magyar himnusz, és akkor utána hívójel bejelentkeztünk, szabályosan felvettük a kapcsolatot, végül is még távirat is jött, az valahol elkallódott, de akkor se lennék meglepve, ha valaki feltenné a kezét a nagyon öregek közül, hogy elvitték a laborból
A helyzet az, hogy de a távirat megjött, hogy hát gratulálnak, de csak egyeztessük a programot, és akkor egyeztetett időpontokban mi is kísérletezhetünk, mert nekik nagyon sokba kerül, ha egy előre megtervezett időpontban, amikor ott van a flotta, minden ott van, akkor kinyomjuk őket a saját műholdjukból. Ezt megegyeztünk volna, csak addigra Geszti P. Otto a dékánunk, valószínűleg ő kapta a feladatot, feljelentett bennünket mindenféle csúnyasággal, a szocializmus elárulásától kezdve mindennel. Az időpont, mondom, nem mindegy, ezen az éjszakán a béketábor meglátogatta Csehszlovákiát. Azért tudok ma itt beszélni, mert a nevét is mondom, Gulyás József fiatal honvéd híradós tisztnek nálam néhány évvel volt idősebb, a vezetésével elrobogtak nem tudom kikhez, és elmagyarázták, hogy ők kérték, mert egynek az új technológiának a megismerése az nagyon fontos a jövő szempontjából, ráadásul még igaz is. És a helyzet az, és ezért nehogy már bántsa valaki ezeket a fiúkat. Hát nem is bántottak, végül is itt vagyunk és beszélgetünk, de 69-ben ezt az űrkutató csoportot elkezdték felszámolni, és a műegyetemi rész, ami maradt, az 71-ben tudott újraindulni, de akkor lépjünk tovább, mert párhuzamosan az Interkozmosz elindult. Az Interkozmosz az egy nagyon érdekes struktúra volt. Azt mondja, hogy még van egy kicsi idő. Nagy a magyar űrkutatás története. És ezeket azért mondtam el részletesebben, mert ez nincs leírva. Egyébként Csaba nem tereszre az első ebben az űrkorszak szemináriumban, akinek az előadása végül is két részből fog állni. Így járt Apáti Pista, legutóbb így járt kedves barátunk, és most te is így fogsz járni. Én ezt már előre, ahogy elindítottad, már éreztem. Már éreztem. Lesz Ferenc Csaba 2. Mondom tovább. A helyzet az, hogy a történet úgy szólt, hogy ugye megbízhatatlanságunk kiderült. Valószínűsíteni tudom, de csak valószínűsíteni, hogy abban komoly szovjet nyomás volt, hogy a magyaroknál rakétafejlesztés ne menjen. Tehát ezeket a vonalakat, tehát a komplexitást felszámolták, és nem komplex, de hát az eredeti fertőzéstől nem mentes csoportok alakultak. Ugye az eredeti fejlesztésben volt még egy kísérletünk, amihez ez a nagy vevőantenna kellett, hogy nekiálltunk, és a Pápai Zsolt vezényletével akkor összebeszéltünk, és csináltunk egy komplett műholdas telemetriát. Nem volt kilőhető, tehát nem olyan technológiával készült, hogy az kilőhető lenne, de egy komplett modell, tehát ma azt mondjuk rá, hogy ez az elektronikus modell. Ezt megcsináltuk, addig játszottunk az angol szavakkal, amíg kijött a strapa rövidítés, és felvittük a Kékesre, a Kékesen leraktuk az adótorony tövébe, ott fönt a francba, a nagy adóantennánál, ott kapott delejt, és akkor a helyzet az, hogy itt a Ferenchegyen megvettük, és dekódoltuk, vizsgáltuk, hogy mi jön. Ennek volt egy fontos következménye, mert 67-ben indult az Interkozmosz, 68-ban volt az első komoly tudományos konferencia, és hát mert mi ezek az, amit az Interkozmoszba kellett, ehhez értettünk. Volt ugyan egy olyan szekció, ahol az optikai műhold megfigyelés folytatása ment, mert hát hiszen a Maszevics professzornő a Szovjetunióból a neve után lehet tudni, hogy orosz volt, az Isten adta, tehát ez az orosz asszony, ez mondta, hogy hát mi ugrasztottuk bele ezeket az embereket, és tudományos eredmények születnek, úgyhogy ez ne szakadjon meg. Úgyhogy ez volt egy vonala, de az fő vonal látszott, hogy amit tudunk, részben műszerkonstrukcióban, tudományos mérési ötletekben, kutatási eredményekben és technológiában, azt ők be akarják csatornázni az Interkozmoszba. Ha az ott benne van, akkor természetesen, ha van benne olyan, amit a kozmoszban lehet, ma rossz kozmosz, hasznosítani, akkor azt természetesen hasznosítják, de az ajánlat mégis, és itt most komolyan mondom, az ajánlat rendkívül gáláns volt. Tehát szembe sok más mindennel, ami itt a béketáborban történt. Az Interkozmosz ajánlat meglepően gáláns volt. A helyzet az, hogy nem kellett fizetni
startköltséget, műhold infrastruktúra létrehozásához hozzájárulást, a követőállomások üzemeltetéséhez, amik nekik van, ha nekünk nincs. A helyzet az, hogy ahhoz hozzájárulás semmiért nem kellett fizetni. Csak a saját műszereink előállítását, a saját kutatóinknak az utazási költségeit. És igazából Orsi közben el kellett menjen, tehát már nem látom itt a haját. A helyzet az, hogy ma ő tudná verifikálni, hogy a mostani ajánlatok is ugyanezt, tehát ez nem szovjet volt, hanem ez orosz volt. Ez a gállánság, ez benne van. Ha valaki akarja tudni, hogy ez milyen, olvassa el Jókainak a rájuk vonatkozó regényrészleteit, és akkor kirajzolódik egy olyan kép, ahol az adott szó becsülete, meg az elegáns magatartás az sarkalatos. Na, ezt megtapasztaltuk az Interkozmoszon belül, a kollégáknál is, tehát elképesztő klassz embereket ismertünk meg. És egyiket meg akartuk hívni ide, az első ennél a műholdnál, amikor itt látszik, ez az Interkozmosz 12, az első, amin magyar űrelektronika ment, ezt Apáti Pityúval ketten csináltuk. A Apáti Pisti rögtön már 62-63-ba bekapcsolódott az űrkutató csoportba, többekkel együtt, mit tudom én, és ez mai napig olyan a fertőzés ilyen, hogyha például Balogh Barna nem jött aztán vissza, mert más területre elment, de ha megkérjük, hogy egy űrkutatási kérdésben szakmailag valamit nézzen meg, mondjon meg, akkor jön és megnézi és megmondja, ugyanúgy ingyen, mint ahogy annak idején csináltuk, hogy megcsináltuk a munkát, aztán munka után mentünk, tehát nappal oktattunk, éjszaka az Oszkár 3-at követtük a Ferenchegyen. A harmadik hét végén már tántorogtunk az álmosságtól, mert közben alvásra alig maradt idő. A helyzet az, hogy és akkor elkezdett az, ami megvolt, az első csoport igazából szétszóródott. De az eredménye az volt, hogy a Műegyetemen, Bandinak köszönhetően a helyzet az, hogy megmaradt, akkor a mikrohullámú híradástechnika tanszék volt még, az ahhoz szerveződve egy űrelektronikai, űrkutatási csoport. A helyzet az, hogy a központi fizikai kutatót megkeresték a szovjetek, hogy szeretnék, ha a mikrometeorit kutatásba bekapcsolódnának, és hát akkor jaj, de kéne elektronika is, mert jaj, ugye miket tettek le az asztalra. Az elektronikához, ott ha megnézitek az Interkozmosz 12-nek a kint lévő érzékelői, itt a bal szélén van egy kinyúló boom, és alatta látszik egy ovális kerek műszernek a fedele, az még a védőfedél, ami rajta van magán a műszeren, mert hogy nehogy megsérüljön maga az érzékelő rész, ami ott tovább van. Az egy kombinált mikrometeorit detektor, aminek az érzékelő elektronikája meg itt van mellette. Azt mi csináltuk meg. Még egy egyszerű dolog, tehát igazából, ha megnézzük, egy rendkívül egyszerű dolog, akkor nem annak számított, és ebben magyar vékony réteg technológia és minden egyéb benne van, ezért volt kár, hogy a Remix aztán áldozatul esett a fene nagy privatizációnak, és felszámolódott, sok tudás ment veszendőbe, most igyekezhetünk behozni, hogy újra legyen itthon saját technológiánk. Hát a vékony réteg már nem megy, de hát tudnánk félvezető IC-ket is csinálni, amit feladatorientált IC, tehát ami egyfajta érzékelőhöz megtervezzük az áramkört, megcsináljuk az integrálát, és akkor picibe megvan és kész. A helyzet az, ez az első műszer, burkolat nélkül így néz ki. A technikus, aki szerelte, az megkérdezte Pistit, meg elnézést, de hát Apáti tettestársat, meg engem, hogy kim volt az asztalon, már hogy akkor majd megy repülésre, hogy ez kibírja a rázást, ütközést, mindent? Ki? Hát ha innen lelökném, akkor ez nem menne tönkre. Hát nem mehet tönkre, Fokégy lelökte. Egy pillanatra belénk állt a frász, aztán rájöttünk, hogy de hát ki kell bírja, bekapcsoltuk, minden ment, minden rendesen tovább természetesen. A helyzet az, tehát ez volt az első műszer, nem sokáig működött, mert tönkrement az Interkozmosz 12-nek a központi egysége. És a méltatásként csak annyit, hogy a
magyar űrtevékenységben eddig, és ebben nagyon nagy szerencse is van, de meg az, hogy valamilyen módon nagyon gondosan csináljuk, és igyekszünk átlátni, hogy mi a fenét csinálunk. Tehát nem csőlátással akarunk, ez egy magyar sajátosság, hanem ebből van az, hogy néha úgy elbonyolítjuk a megbeszéléseknél a dolgokat. A helyzet az, hogy egyetlen egy kísérlet sem ment tönkre. Magyar kísérlet még, ami felment, az működött is. A helyzet ez volt az első, és a helyzet az, hogy utána igaziból ez a vonal ment még tovább, ennek egy folytatása egy ionsűrűség mérőnek a számláló, tehát elektronikusan rokon típusú elektronika, abba Apáti Pisti rakta be elsőnek, belerakott egy mikroprocesszort. Csináltak vele mindent, de igazából akkor még ez egy kockázatos dolog volt. Az amerikaiak rettentő sok, nagyon drága vizsgálat után elkezdték már próbálgatni, és hát a helyzet az, hogy mi megcsináltuk. És akkor Pityu belerakta, és hibátlanul működött, és talán annyit, hogy még, mert hiába lesz 2, majd a 2-t is lehet folytatni, de a helyzet az, hogy annyit hozzátennék, Itt van. Bocsánat, csak egy... Akkor folytatom. Tehát a helyzet az, hogy nem akarom, hogy ez a technológiai vonal megszakadjon, tehát ment ez a fejlesztés, hogy akkor piciket csinálunk. Annak következtében, hogy felrobbantották az első űrkutató csoportot, és az szétszóródott. A 3 geofizikus srác, Tarcsai Gyuri, Horváth Feri, meg Drahos Dezső még él, Feri meg Gyuri sajnos meghaltak. A helyzet az, hogy őket Egyed László odavette azonnal az eltére, éppen végzősök voltak, amikor végeztek, odavette az eltére, hogy akkor maradjanak ott. Horváth Feri úgy is végezte, mint a geofizikai tanszékvezetője. Gyuri menet közben még hamarabb meghalt, Dezső pedig most is ott van a geofizika tanszéken, mert mondta, hogy ez 3 legértelmesebb emberem, akkor jöjjön ide, és akkor már elindult, hogy akkor a geofizikai irányba kezdjünk el mérni. Az ő ötletük volt, hogy akkor próbáljuk meg megnézni, hogy milyen olyan mérés van, amelyik a Föld magas légköri állapotára, a bizonyos sugárzási övekre, és így tovább jellemző. A KFK-iba kiszóródott, ugye Apáti Pisti, odavittem, mert megkértem, hogy akkor te Pityu, te vállalnád, hogy jössz a KFK-iba. Azért jössz, mert én ott besegítőleg, azért, hogy elinduljon, megkértek, hogy indítsam el, de nem fizetésért. Kaptam egy oklevelet érte később menet közben, de én is vigyáztam arra, hogy pénz ne legyen, akkor egy érdekes karakter, de én szeretettel emlékszem rá, egy Kerper Róbert nevű ember volt az űrkutatási kormánybizottságnak a mindenese, tehát ő volt a titkár, amikor kellett alelnök, szóval ő volt ott a stabil a buliba. A helyzet az, hogy ő mondta nekem, amikor a KFK-i megkeresett, hogy meg kéne csinálni, és még akár félállásba is mehetek, és így tovább, hogy mondtam neki, mert akkor már műegyetemen nem lehettem, mert nem voltam megbízható. Nyilvános előadásokat már nem tarthattam, tehát megszűnt még a óraadóként sem tarthattam órát a műegyetemen a hallgatóknak. Az első nyilvános órákat 1990 végén kezdtem el tartani, abban a fél évben, amikor befejeztük a bolsevizmust. A helyzet az, hogy akkor megkerestek, és tanácsolta nekem, hogy én megengedem, mondtam, hogy akkor csinálja, de azt javaslom, hogy 10 fillért se fogadjon el tőlük,
mert 2 lépésben a karját, meg aztán az egész embert úgy bekapják, mint annak a rendje. És a helyzet az, hogy én ezt megfogadtam a tanácsot, úgyhogy ugyanúgy, mint a műegyetemen, hogy munka után, ingyenbe dolgoztam fenn a KFK-iba, de ez meghozta az eredményét, mert először létrejött az Apáti Pityu vezette csoport, aztán ennek mintájára Szegő Karcsi, aki sajnos meghalt közben, létrehozott a részecske és magfizikán egy második űrkutató csoportot, és ezek nagyon komoly eredményeket hoztak már. Ugye ennek az elsőnek az eredménye az itt látszik, és közben bejött a kérés, hogy embert is küldhetünk a világűrbe. A helyzet az, hogy én azt nem mondtam még, hogy ebben a kezdeti időszakban még pontosan a nagy antenna építése idején a helyzet az, hogy egy gimnazista srácot felvettünk az űrkutató csoportba. A gimnazista srác az Simonyi profnak volt az idősebbik fia. A ifjabb Simonyi Károly, alias Charles Simonyi, de ő az űrkutató csoportba a Kiskari. És a helyzet az, hogy mert az apja meg volt a Nagykari a családon belül, hát ő volt a Kiskari. És a többek között olyan történetünk is van, hogy éppen miniummal sorosra védtük ezt a nagy antennatartó szerelvényt, 2 létrák tetején meszeltük, akkor éppen ketten, Kari meg én kentük a miniumot, és a helyzet az, hogy ebédről megjött a prof, a felesége, az akkor már próbáltam udvarolni a feleségemnek, de még a házasságkötés előtti időszakban voltunk, és a helyzet az, hogy jöttek meg a sógornője a Méreiné, az Ági, és a helyzet az, hogy fölnézett a sógornő, tehát az Ági fölnézett, és látta, hogy ketten ott mit csinálunk, és odaszólt a testvérenek, ikertestvérek voltak a Zsuzsának, a prof felesége, hogy te nézd csak, hogy hol van a fiad. Ugye létre tetején, ott a létre alul, a legtetején a 2 lábon beülni, és akkor ekkora volt a létre, hát mit csináljunk. A helyzet az, hogy és ezért, mert ő innen ment el, azért ment el, őt idézem, amit az édesapjának mondott, hogy édesapám, el kell menjek, mert ezen a néven, ugye Simonyi Károly, az, hogy a Simonyi profot hogyan hurcolták meg, az egy másik történet, nem ide tartozik, mindnyájan tudjuk, tehát ezért most ismertként hivatkozok rá. Ezen a néven én itt nem fogok tudni 1-ről a 2-re jutni. És nagyon jó eszű, nagyon jó képességű ember volt, és ma is az. És a helyzet az, hogy amikor ő összejött annyi pénz, hogy ő elmehetett űrturistának, akkor szólt, hogy és mit csinálhatnék, mi van fenn a nemzetközi űrállomáson. Tehát az űrkutató csoport igazából nem szűnt meg, és a helyzet az, hogy a KFK-iba találkoztunk fönt, Apáti Pisti mutatta meg neki, hogy mit kell, újra kell, hogy kalibráljuk újra a pillét. Ez itt Farkasberci közben látjátok, tehát nem részletezem, mert mindenki tudja. A pillének itt... Ezt akartam mondani, csak azért van a képen. Mi? De ő is mért a pillével, ezt akartam nem mondani. mért a pillével, más, hát ők újra kalibrálta a pille összes pille dozimétert. Az egyikről sejtették, hogy azban a kristály megsérült, arról precízen kimérte, hogy törött a kristály és az adatok nem jók, és az összes többinél az derült ki, hogy ezreléknél kisebb volt az alapvonal elcsúszás. Ilyen pontosságot hosszú távon más doziméter még eddig nem tudott. A helyzet az, hogy ez az újra kalibrálás, tehát az a Karinak a műve, tehát benne voltunk, és a helyzet az, hogy ugye itt látjuk, a Challengeren is ment, és akkor most itt majd esetleg innen lehet folytatni, nem tudom, igen, meddig. Szerintem most még nem állok meg, nem. De a helyzet az, hogy 1-2 percen belül megállok. Jó. A helyzet az, hogy amit láttok, annak igazából ott a felelőse, hogy ilyet diákokkal lehetne csinálni, az a Krint András nevű ember ottani. Ő a felelős, tehát az ő bűne. A helyzet az, hogy itt az első műhold
ugye mindenfélét szerettünk volna csinálni, mi a tudományos mérések miatt a hullámtan, ugye engem nem engedett el, állandóan hullámtanoztam, sok mindent tettem félre, és most kezdtek el sorozatba hivatkozni a speciális relativisztikus általános megoldásos cikkemre. Van még egy, ami megjelent, a speciális relativisztikus megoldásra, az általános relativisztikus az most, az mögötte van még, az is publikálva van, majd jön az is, csak meg kell értsék. A helyzet az, hogy itt a MASAT 1, az első, ugye egy szabványos kis mikroműhold, és ez is hibátlanul működött. Nem szoktak ezek mindig hibátlanul működni, tehát amikor ilyen kis 1-2-3 egységes műholdakat raknak fel nagy tételben, bizony a felrakott műholdaknak a nagy többsége az ki szokott nyúlni. Némelyik, akik már nagyon profi cégek kezdenek el sorozatba gyártani, akkor sok kísérlet után, sok földi kísérlet után felbocsátva, azok még működnek, de a MASAT is működött, benne van az egész szemléletünk. A helyzet az, hogy amikor Bandi mutatta, akkor nekem meg így körbe, volt fülem, úgyhogy ezért nem érte körbe a szám a fejemet, de a helyzet az, hogy ez egy nagyon komoly technológiai lépés volt a magyar űripar számára, és ami ennél sokkal több, közben az irányításban már ideje volt cserélni, és a helyzet az, hogy Orsi, akit igazából én a mai napig nem tudom, hogy a hullámtamba hogy fogom pótolni, mert valaki még kéne a hullámtamba, mert ő az, aki tudja jól a hullámtant, és akkor valaki kéne még, hogy átvegye, mert annyi minden szakadt a nyakába, és most ő viszi az egészet a hátán. A helyzet az, hogy de ezzel kapcsolatban Bandi szólt nekem, hogy csinálok egy kisebbet diákokkal, egy 5x5x5 centis műholdat. Ez a SMOG. A helyzet az, hogy robogtam az épületbe természetesen, és a helyzet az, hogy mutatta, hogy mi van. Akkor beszélgettük, hogy hát akkor ezt úgy lehetne például pályára állítani, hogy megkérjük valamelyik orosz űrhajóst, mert az Interkozmosz hagyományaként velük vagyunk olyan kapcsolatban. Ez a mostani helyzet, ez azért nem jó, mert az amerikaiak teljesen más, üzleti, meg ők jobban tudják, mert ők jártak a Holdon is. Az, hogy véletlenül mondjuk, hogy kik hozták ezt össze, meg hogy jött össze, az nekik nem számít, úgyhogy ők. És a helyzet az, hogy ezzel nehezebb együttműködni. Fontos együttműködni, és lehet is eredményesen együttműködni, de a helyzet az, hogy nehezebb. A orosz kollégák azok olyanok, hogy amikor előálltunk, ezt Bandi vezette elő a 68-ba, hogy meg Pápai Zsolt, hogy csináljunk egy egységes telemetria rendszert az Interkozmoszban, akkor a helyzet az, hogy megvitatták, Andrianov volt, emlékszel Bandi, még Andrianov volt úgy tűnt el 81-ben Andrianov, hogy nem tudjuk, hogy hol van. Mikor 91-ben igen jó pozícióban voltam, úgyhogy a követséget, minden követ megmozgattam, hogy megtudjam, hogy hol van, hova lett, mintha nem ért volna, de nekem megvannak a külön lenyomatai. Ő volt a Szajuz Apollónak szovjet részről az elektronikai főmérnök, egy ragyogó képességű srác. A helyzet az, hogy de velük meg olyan kapcsolatban voltunk, hogy az emberi, mi tudtuk, hogy milyenek, mikor rájöttek, hogy mi magyarok nem szoktunk pofázni, úgy el vagyunk jól, de nem, ha valamit mondanak, akkor azt nem adjuk tovább, és így tovább. Nagyon jó emberi kapcsolatok alakultak ki. Az Interkozmosz 12 főkonstruktőrét megkérdeztük, Apáti Pisti kérdezte meg, hogy meghívhatunk-e a Balatonhoz. Elsápadt a srác, és azt mondta, hogy nehogy meghívjatok, hát nekem itt végem lesz. Hát a Fekete-tengerhez úgy megyünk el nyaralni, hogy szögesdróttal körülvett fegyveres őrökkel őrzött területen nyaralhatunk. Akik ma az ifjú generációból diktatúrát emlegetnek, azok nem tudják, hogy mi az. A helyzet az, hogy van olyan, és
most visszatérve, és akkor itt meg is állok, a helyzet az, hogy Bandi megmutatta az 5x5x5 cm-es műholdat, a Smogot. És, mert arról sokat beszéltünk a Maszatnál, hogy is lenne valami tudományos mérés, mert hát az, hogy fölteszünk egy egyszerű, akármilyen felbontású kamerát, és lejön egy kép, aminek a tájolását se tudjuk pontosan, és így tovább. Tehát kell, az egy távérzékelő műszert fölrakni, ahhoz sok minden kell, nagyon precíz pályaadat, nagyon precíz navigáció, nagyon precíz orientáció, és így tovább. Tehát az egy második lépés. Ma már neki lehet fogni, hogy több elemes kis műholdba hozzunk össze alacsony pályás műholdat ilyen felmérési célból, termésbecslésre, egyébre, de a helyzet az, hogy ez a nagy műholdaknak a szolgáltatási szintjét nem tudja elérni, és így tovább, tehát itt nem lehet csak úgy belevágni, de az embernek azért van feje, meg azért magyar, hogy lóugrásba közlekedjen, úgyhogy Bandinak volt egy régi ötlete az, hogy ki kéne mérni, hogy mekkora elektromágneses energia megy ki a Földön, az ionoszférán kívülre, és megy el a Földről. Na, a helyzet az innen van a neve, és akkor ehhez illesztve megkérte, akkor már Orsi volt a pozícióba, a helyzet az, hogy megkérte, hogy akkor startnak utána kéne nézni, az ÉZA felvinnie valahol, hát mégiscsak vigyék fel, és akkor az ézások mondták, hát 5x5x5 centi, hát abban semmit nem lehet belerakni, hát azon nem lehet tudományos mérés. És most ugye mondta nekik, hogy de van, a helyzet az, hogy de ezt ők nem hitték el, úgyhogy utána a történetét az Bandi jobban végig tudja mondani, de elindult a Smognak a története, mert az első végül is felment sok mindennel együtt, és a helyzet az, hogy a Smog egy is szokás a magyar űrkísérletekhez híven jól működött, és elkezdte térképezni a Föld körül a rövid hullámú tartományban elsugárzott elektromágneses energia intenzitását, ami egy rendkívül informatív dolog, és ahhoz egy másik slide sorozatot kéne betenni, hogy megnézzük, hogy egy bolygó elektromágneses környezete a bolygó állapotát hogy írja le, és például a Föld meg a Vénusz összehasonlításában hogy néz ki. Nagyon fontos, hogy ezeket csináljuk, de a helyzet az, hogy itt elindult egy olyan vonulat, amelyikkel megkezdődött az önálló magyar pályán lévő űreszközöknek a felbocsátása, és ebbe ezeknek a miniaturizálásnak jelenleg, amennyire tudom, azért a csúcsát mi tartjuk az 5x5x5 centivel, meg a rajta lévő kísérletekkel. Amikor Bandi mutatta nyomtatott áramköröket itt az épületben, szólt, hogy gyere már át, mert mutatok valamit, és akkor tudtam, hogy valami ilyesmiről lesz szó, hát néztem, nagyon helyes, és a helyzet az lehetett látni, hogy ez egy tuti biztosan jól működő rendszer lesz. Most könnyű utólag mondani, de előre is azt mondtam, hogy na akkor hajrá, menjen, hát a helyzet az, ezt meg lehet csinálni. És a helyzet az, hogy felment és működött. Utána majd innen fogom folytatni. A folytatás az a SAS családnak a születése, amelyik egy másik párhuzamos történet, tehát a műegyetemi rész, szétrobbant az első űrkutató csoport, mindenhol vitte a fertőzést, tehát a SAS család ugye akkor lesz majd a üstökös kutatás, az ugye alapvetően azért a Szegőkarcsi, Apáti-Pisti csoport a KFK-iba, és így tovább. A helyzet az, hogy a magyar űrtevékenység elindult, tényleg a komplex űrtevékenységét, ez az ahogy lehet, úgy megcsináltuk. Nem tudtuk pontosan úgy, ahogy elterveztük, mert akkor lenne rakétánk, és ki lenne állítva valamelyik intézetnek a bejáratánál, mind a franciák első rakétája, ahogy ma is a Toulouse-val megy be az ember, akkor ott van a Veronika, szép karcsú rakéta. A Veronika ott van kiállítva rögtön a bejárat után egy szép teren.
repültek már az első kis rakétáink, amikor betiltották, tehát Molnár Laci elvitte odáig, hogy az első ekkora mintarakéták már felrobbanás, sérülés minden nélkül tervezett pályán repültek. És akkor végül erőből megállították. Mint ahogy én is ezt az előadást egy pillanatra most erőből megállítom. Köszönöm szépen, Csaba, szerintem nagyon klassz volt és informatív, és akkor abban maradunk, hogy folytatás következik, de most előbb lehet azért kérdezni. Ha lehet, akkor idáig bezárólag, ha szabad mondanom, akkor úgy kérdezzetek, hogy idáig bezárólag, de természetesen nincs ez megszabva és kőbevésve. Előtt adom a technikát, csak azért kell odaadnom, hogy az interneten élők is legyen rajta, hallják, igen. Köszönöm szépen, Csaba, nagyon köszönöm az előadást, örülök, hogy itt lehettem. Az utolsó mondatodhoz, ha a ti rakétátok nem is Toulouse-ban van kiállítva a kapunál, Orsi ezt a tévében is egyszer elmesélte egy interjúban, hogy hol volt ez a rakéta. Ott van most is. Ott, a szekrény tetején. Nem, berakva most már üveg mögött van. Üveg mögött, igen. Amit viszont az elején és szerettem... van egy darab hajtóanyagom, amit mindenki tudja a családban, hogy ennek a közelébe semmiféle nagyon meleget vinni nem lehet, mert ha ez egyszer elindul, ugye a szilárd hajtóanyagban benne van az oxidálószer, meg az üzemanyag, tehát a laza kötéssel az oxigén, poliuritán bázisú a miénk, és a helyzet az, ha az egyszer begyullad, akkor annak eloldhatatlan szúrólángja van. Az első diádon viszont föl volt írva valami, amiről nem beszéltél, és akiről nem beszéltél, oda volt írva, hogy holdjármű alul. Mivel Pavlics Feri bácsi most hunyt el nemrég, én azt hiszem, hogy őról legalább egy szót, hogyha mondanál, vagy egy pár mondatot. A helyzet az, hogy akkor menjünk ide. Igen, a kivetítést nem látjuk, mert ahhoz le kell állítani, ez egy ilyen okos rendszer, de minden megoldok. Csak de ez ott arra a diára volt fölírva, ahol hát akkor elnézést visszatesz. Tehát ott a diavetítés. Igen, csak nem látom a nyilacskát, mert elveszett a nyilacskám. Igen, hagyjuk, mert hogyha oda többet hozzányúlunk, akkor tehát itt van. Kivetítés és elejétől. Elejétől? Vagy az, hát pillanat, de adott is lehet. Aktuálistól. És akkor és nem minden kéne vetíteni, hanem jók menjek. Itt. Egész, még egyet. Még egyet. Ja, még egyet. Még egyet. Na, még egyet. Még egyet. Nem, ez a holdrakéta. Nem, még egyet. Ott van, hogy ja, ember a holdon és holdjármű. Na, a helyzet az, hogy köszönöm. Nélkülünk nem megy, tehát mikor, hogy hívják, ott kaptunk, mi ennek a neve ennek a díjnak, a Magyar Örökségdíjat kaptunk, a magyar űrtevékenység, akkor hangsúlyozottan mind a két ága kapta, és ezért 2 oklevelet adtak át, a Magyar Örökségdíjat, emigráltak munkássága is, és az itthon maradottak munkássága is. És hát ketten vettük át a Magyar Örökségdíjat. Itthon maradottaknak továbbra is a ELTE űrkutató csoportjának a páncélszekrényében van a Magyar Örökségdíj, mert én vettem ugyan át, de nem az enyém, hanem mindnyájunké, úgyhogy az ott van szépen. És a helyzet az, hogy azt nem tudom, hogy elmentek neki, hol van, de mindenki, akit emlegettem, és akiket nem emlegettem. Hát ugye a holdjárműnek az egy nagyon érdekes autó. Na most annak minden része olyan igazából, hogy a mai környezeti problémáink az ottaniak alapján, ha azt a járművet áttesszük földi sorozatgyártott változatba, akkor az megoldaná, mert hát hiszen akár akkumulátorról, akár üzemanyagcelláról kiválóan hajtható, és a helyzet az, hogy menne, és nincs az a probléma, mert a helyzet az, ha üzemanyagcellás, akkor nem kell
vacakolni vele, akkor hidrogént kell tankolni, és a helyzet az, és utána mehet a hatótávolsága nem az a pár száz kilométer, ami egy mai nagy akkumulátor, és nem kell egy nagy akkumulátort cipelni, csak egy könnyű üzemanyagcellát. Meg a hidrogén nem nehéz, csak egy jó tartályba kell tartani. És a helyzet az, hogy ugye az Apollo missziónak az utolsó szakaszára, amit többre terveztek, tehát a 18-19-20 ugye nem ment, megszakították. Az orosz kutatók is, szándékosan mondok oroszt és nem szovjetet, az orosz kutatók is ugyanígy jártak, mert a Szovjet Központi Bizottság eldöntötte, hogy a szocializmus mindenek előtt, az mindig az progresszív, és az mindenek előtt van, és annál fejlettebb nincs, úgyhogy ennek következtében megszakították a Szojuz, hát már teknős békákkal repülték körül a Szojuz űrhajóval a Holdat, és tértek vissza, tehát ment a berepülése ment ennek a Hold űrhajónak, és akkor bejelentették, hogy mi nem megyünk a Holdra, mert az túl veszélyes, vagy szóval lehordták az amerikaiakat a sárga földig. Ez világos, a helyzet az, hogy nem akarok mostani aktuálpolitikába belemenni, mert most is van mindenféle ilyen tünet. A helyzet az, tehát nem mehettek el, viszont szabad kezet kaptak az ügyben az ottani kutatók és mérnökök, hogy csináljanak valamit, amiben elsők lesznek. És mivel Tsiolkovszky már elmélkedett űrállomásról, neki kézenfekvő volt, hogy csináljunk űrállomást. És ezért jelen pillanatban is űrállomás konstrukcióban a legjobban az oroszok állnak. A helyzet az, hogy a kínaiak ezért dominánsan orosz típusú konstrukciós elemeket néznek meg, vesznek át, és fejlesztik tovább, és csinálnak. Amit felbocsájtanak, az már kínai. Vigyázat, nem utánozzák, az már kínai. A kínaiak nem japánok, a japánok még az írásukat is a kínairól vették át. Más a paradigmájuk. A kínai paradigmában benne van az elementáris új létrehozásának a készsége, és átveszik ők, mert amit már kész van, azt ne kelljen már végigjárni az utat, nagyon gyorsítanak vele, és a helyzet az, hogy ma ők tudják a legjobb vonatokat csinálni, és a helyzet az, hogy jelen pillanatban a saját űrállomásukat szerelik. De az űrállomás program úgy született, hogy hadd mondjam úgy, ahogy átértem, hogy az orosz kutatók, hogy ezek milyenek, arról külön beszélhetünk. Ezek nem voltak szovjet emberek, nem voltak a szocialista embertípus, meg a kommunista embertípus mintapéldányai, hanem egészen inkább hasonlítottak Koroljovra, akit a Gulagról hoztak vissza, mert megbízhatatlan volt, az Isten adta, csak tudott rakétát csinálni. A helyzet az, hogy az amerikaiaknál pedig, ugye, mikor ezt megállították, akkor a helyzet az, hogy megszakadt egy olyan vonulat, aminek a végére már lehetett volna látni, hogy a 70-es évek végére, 80-as évek elejére elindulhatna a föld körüli térségben a félvezető kristálygyártás, ami a mai napig nincs meg, de a helyzet az, hogy sokkal jobb minőségű kristályt lehet gyártani a világűrben, mint itt lent a Földön. Ma már marha jót lehet a Földön is csinálni, mert sok kristályosítási kísérlet tanulságai azért leszűrődtek a Földre, de a nagy tisztaságot és a súlytalanságot az ott van, itt a Földön meg nincs. Kész. Hát nagyon tisztát lehet csinálni, de az mocskos ahhoz képest, ami a világűrben van, és így tovább. Na most ez a megszakítás, ugye mind a kettő az emberiség számára egy óriási veszteség. Röviden összegezve 50 évet vesztettünk el egy technológiaváltással, de ez egy másik előadás. Igen, azért kell állítanom, mert vigyázzatok, mert a Csabától kérdeztek valamit Pavlics Feriről, és eljutunk De ő csinálta meg. Hát, most ő megcsinálja, benne mondtam, hogy benne volt. Jó. A kereket ő csinálta egyébként abszolút módon, és ez az autó, ez futhatna. Olyan kerekeink lehetnek, itt nem kopnak el. Csaba, jön a következő kérdés. Nem kérdés jön, hanem kiegészítés a Csaba szövegéhez, hogy Magyarország... Mondd azt, hogy mert az interneten nem nekünk. Magyarországon is volt komoly rover
kutatással kapcsolatos munka. A Vega után, a Phobos misszió után szintén az orosz kutatókkal együtt, és a franciákkal együttműködve a KFK-ja, hogy a Csaba már említette, a Részecske és Magfizikai Kutatóintézetben lévő csoport sikereire, jó referenciára hivatkozva bevontak a franciákkal és az oroszokkal együttműködve, illetve egy spanyol rész is volt, ami nem fejeződött be, hogy marsjárót készítsünk. Erről vannak több szlájdjaim, eljutottunk komoly lépést. A KFK-ig készítette a fedélzeti számítógépét, amelyik vezérelte az akadályelkerülést, és hát sajnos a Szovjetunió felbomlása után ezt csökkentették egy holdjáróra, de hát ebből se lett semmi, mint ahogy a Mars kutatóprogramok is befejeződtek, illetve az egyik kudarccal fejeződött be. Köszönöm, hogy itt kiegészítésképpen, hogy a Csaba a következő előadáson... Hát oda pörögtem gyorsan. Erről mindenképp kell majd beszélned, fogsz is, de most nem. Köszönöm. Detrőves Munor vagyok, én is űrkutató vagyok Heidelbergből. Pavlis Eresztől már pont nem tudtam megkérdezni ezt a nagyon fontos kérdést, amit viszont tőled szeretnék. Azt vettem észre, hogy Magyarországon, hogyha igazán valami nagyot akarunk csinálni, akkor diákokkal, már pedig gyerekekkel kell elkezdeni, és ezért találtam meg múlt évben a MANT általi szervezet KenSet, ezának a KenSet diákversenyét, és emögé szervezek most egy hihetetlen összefogást, a KenSet Lab néven, most már 11 egyetem és több mint 1 tucat cég ajánlja föl pro bono azt, hogy segíti ezeket a diákokat, méghozzá ott a helyszínen. A kérdés a következő. Mit javasolnál egy 14 évesnek, hogyha igazán nagyot szeretne űrkutatásban elérni? Hát attól függ, nekem van ilyenem, attól függ, hogy milyen irányba akar menni. Ha a tudományos kutatási részekhez, akkor a legjobb, amit tudok ajánlani, az az, hogy kellő nyitottsággal felkészülve arra, hogy minden, hogy a széles látókör kell. Nem igaz, hogy a modern világban nem lehet polihisztor. Polihisztor nemhogy lehet, kell. Tehát a helyzet az, hogy az űrtevékenységnél minden egy helyre összezsúfolódik. Aztán van valami, amelyiket éppen csinálok, de kell tudjak mindent. Tehát a helyzet az, hogy megy az ember a bozótosba, mint a kutya, és akkor a bogáncs rárakad a szőrére. Ez olyan, tehát mit tudom én, ha valaki olyan irányba megy, akkor az orvosi területeken, vagy orvosi vagy biológiai kutatásba menjen el, és akkor, de ott is kell a széles látókör, vagy a műszerépítésnél, akkor meg kell tanulja majd hozzá a biológiát. Igazából például az jó idegsebészek, azok vagy zenélnek, vagy villamosmérnökök. Most nem hülyéskedek. Mert különben nincs elég széles látóköre. Át kell lássuk a területet az űrtevékenységnél, egyszerre mindenbe bele kell lássunk. Összeér a kezünk, tehát amikor csinálunk valamit, akkor összeér a kezünk. A helyzet az, hogy egy ESA missziót, a Vénuszra, az Eve missziót, azt 4-en irányítottuk, egy francia srác volt az egész missziónak az összefogója, angol volt a légkörben úszó léggömb kísérletnek az összefogója, orosz a leszálló egységé, mert ők tudnak, legalább hosszabb ideig működő elektronikát tudnak csinálni, ki van próbálva, hát már az eddigi venyerákon is volt, ami például panorámaképet le tudtak hozni, egy talajba fúrtak egy kicsit, és az összetételt elemezték, és csak utána olvadt el a szonda. Tehát még le tudták hozni az adatokat. Na most ilyen tapasztalata másnak ilyen mélységig nincs. Ezért
bevettük őket a buliba, mondták, hogy jó, ha feltehetik az orosz zászlót is, akkor mondtuk, hogy miért ne tehetnétek. Akkor ők adnak hordozó rakétát is. Tehát mondom, van bennük egy komoly gálánsága. És az orbiternek, a Vénusz körüli orbiternek én voltam az összefogója. Most elég sokat hivatkoznak, mert ugye kezdünk rájönni, hogy a Földet, hogy megértsük, ahhoz a Vénuszt kell kutatni. A helyzet az ugyanis, hogy a Vénusznak a kiinduló struktúrája is nagyon közel esik a tömege a Föld tömegéhez, és ott van a Pangeának megfelelő nagy kiemelkedés, és alatta mélyebb, tehát ha lenne rajta víz, akkor ott lenne az óceán, és kiállna belőle ez a szárazföld, csak nincs lemeztektonikája, mert a helyzet az, hogy lemeztektonika csak a Földön van, a jeges bolygóknak a rianásai nem számítanak, mert az hőtágulási hatás, még a Titánon lévő ilyenfajta repedések se, az a Szaturnusznak a nagy holdja. A helyzet az, hogy az azonban, hogy ha valamit akar csinálni, volt egy érdekes dolog, ma se értem, hogy történt. A helyzet az, hogy édesapám Békés Csabán dolgozott, és ugye végzős, tehát az utolsó év a gimnáziumba, valamikor a télen, nem sokkal azelőtt, hogy be kellett adni a jelentkezéseket, akkor nem ilyen jelentkezés volt, mint ma, hanem még a klasszikus merevebb rendszerű, de teljesen mindegy, be kellett adni, és a helyzet az, hogy az történt, hogy Békés Csabán felszálltunk a vonatra, édesanyámmal mi jöttünk haza, édesapám majd jön a következő valamelyikkel este vagy késő este, ahogy ott a munkával végez, és a helyzet az, hogy felszállt mellénk egy nagyon 40-valahány vagy 50 körüli úr, egy markáns arcú valaki, és megkérdezte tőlem, hogy nem végzős vagyok véletlenül? Hát véletlenül éppen végzős voltam, és hova akarok menni? Hát mondtam neki, hogy én űrkutatni szeretnék. Mert valamiért mondtam, pedig tudom, hogy ettől ugye mindenki akkor, hát gondoljatok bele, 59, hát mindenki hülyének nézett, a helyzet az, hogy de hát űrkutatni szeretnék. Ő is azt szeretett volna, úgyhogy rögtön, és így aztán végig tettestársak maradtunk. A helyzet az, hogy, és akkor úgy közben elindult a vonat, ő ment tovább, mi Mezőberénybe leszálltunk, és a helyzet az, hogy, és mondta nekem, hogy nézze, ha űrkutatni akar, akkor ahhoz kell elektronfizika, azt meg egy helyen tanítanak a műegyetemen. Így igaz, Simonyi tanította az elektronfizikát, senki más. És akkor jelentkezzen oda. Ma se tudom, hogy egy ilyen ismeretlennek a beszólását miért vettem komolyan. De édesanyám is komolyan vette, meg én is. De nem tudom. És imígyen jelentkeztem a műegyetemre. A többit azt ismeritek. Tehát most ehhez csak azt tudom hozzátenni, hogy a diák is az, hogy mit álmodik. Nem baj, ha álmodik. De akkor ahhoz, hogy abba az irányba elinduljon, tehát nem az kell, hogy ahhoz mi kell, amit ő majd megálmodott, hanem hogy arra az irányba oda induljon el, és nagyon komolyan javaslom, hogy ne legyen, ami ma nagy divat, erre edzik az embereket, gyorsan válasszon, és csak szűken specialista legyen. Nem. Igenis, beszélje tökéletesen a magyar nyelvet. Ez most nem vicc. Mondok egy példát, magyarul azt mondjuk, hogy ez a mitten ketyeg, a szív. Mit csinál? Szív. Szívja a vért. És most mondhatnám, itt van egy tettestárs az eltéről, aki ezt tudja ragozni ugyanúgy, mint én. A helyzet az, hogy tehát ez itt erecske, ugye, mint Körösfőnél, ami kifolyik a föld alól. Tehát a helyzet az, hogy kell a magyar nyelvet beszélni tökéletesen, azzal jól jár. A helyzet, Teller Ede bácsi is ezt mondaná neki, ha megkérdeznék. A helyzet az, hogy utána legyen művelt. Sose lehet tudni, hogy hol mi jön elő valahol a tudásból. Hát könyörgöm, 20 000 évvel ezelőtt zsebbe hordható holdfázis előre, és miért kő?
a Horváth Feri az űrkutató csoportból nekiállt a geofizikán, hát ugye tanszékvezető volt már, nekiállt a csapat, és megnézték, hogy az átlagos korróziós időket, ha megnézik, akkor milyen idők jönnek ki. Ugye mi volt az érdekes? Hát a kő az bűzgromobolyan, az nem megy tönkre, ha csak össze nem törik. Aztán van a réz, ami amíg jobban bírja, ugye az nagyon hosszan bírja, megvan, hogy kijön egy idő, hogy mennyi idő alatt megy tönkre teljesen. Azért van a bronz, aztán van a vas. És a korróziós időkből az jött ki, amit a történészek, régészek úgy mondanak, hogy rézkorszak, bronzkorszak, vaskorszak. Ezzel a Horváth Feri eljátszotta a becsületét az MTA-n, mert hát a helyzet az, hogy megmondta ugye a történészeknek, régészeknek, hogy nézzétek már meg, hogy néz ki. Gondolkozzatok el rajta akkor, hogy esetleg nem kéne tudni, hogy ez korróziós idő, és nem pedig valami más. Ez nagy haragot váltott ki. Én is csináltam sok botrányos dolgot. Úgyhogy a helyzet az, hogy természetesen, de legyen fantáziája, legyen széles látóköre, a saját szakterületén se legyen beszűkülve. És azon belül én például a hullámtanba szerettem bele, és a hullámtant, ma is a hullámtant kergetem még, mert hát ugye alapjelenség, ugye a 4 kölcsönhatásból a villamos, vagyis elektromágneses kölcsönhatás, a gravitációs kölcsönhatás, ez mind a kettő végtelen kiterjedésű, és aztán van a gyenge meg az erős kölcsönhatás. Pont 4 van belőle, nem akarok ebben most elmélyülni, de ez is érdekes, de jó, ha valaki a régiek gondolkodásából ismer mindenfélét, mert akkor furcsa gondolatai támadnak, és esetleg felmerül benne, hogy a régiek nem hülyék voltak, csak másról beszéltek. A helyzet az, hogy de ez mindenképpen kell, és tanulja meg, hogy iszonyatos munkát kell befektetni, azt nem is tudom, azt talán a prof mondta, Simonyi, hogy olyan buldog természetem van. A helyzet az, és akkor csinálni kell. A 60-as években történt velem, hogy a prof megkérdezte, már ott voltam a tanszéken, hogy és Csabikám akkor mit akar csinálni? Hát ugye tudta, hogy egy teljesen renitens paliról van szó, látta, de hát ő is az volt annak idején, úgyhogy jól megvoltunk. A helyzet az, hogy és mondtam neki, hogy hát professzor úr, meg kéne már végre rendesen kiszámolni, nem ilyen hülye közelítésekkel, hogy a műhold föld közötti kapcsolatot, a terjedést hogy lehet végig számolni. Csinált, és utána mondta nekem, hogy hát azért az nem olyan egyszerű. Hát mondtam neki, azt látom, hogy nem olyan egyszerű, de hát muszáj megcsinálni, hát egyre több műhold van, mégis hogy terjed. Na, ebben maradtunk. A helyzet, azt többször nem kérdezte meg a prof, és mindenféléket publikálgattunk, telt múlt az idő, és akkor a helyzet az, hogy amikor eljutottam oda, hogy tudtam, hogy kell pontosan kiszámolni most már, megoldani a műholdról a földre terjedést, és mondtam feleségemnek, mert hát nagyon jó kapcsolatban voltunk velük, a helyzetben, mint profékkal, kialakult. Őt se szerették, minket se szerettek, cikcakba közlekedtünk, az úgy kialakult a jó kapcsolat. És a helyzet az, hogy akkor megyek elmondom profnak, akartam felvenni a telefont, hogy akkor hívom őket, hogy mikor lenne jó neki, és akkor közben jött a hír, hogy meghalt. Úgyhogy az emlékszámba, ami az ő emlékszámába, abba írtam meg magyarul a cikket, és hát persze angolul publikáltam minden egyéb az eredményeket. És hát aztán kiderült, hogy ez egy messzevezető út. De hát közben eltelt majdnem 50 év. Nem lehetett abba hagyni. És én azt látom, hogy most is, ha már tudom, hogy mit akarok kutatni, és milyen eredménye lesz, hogy a pályázatokba bele lehet írni, és milyen várható eredménye van, ha ezt meg tudom mondani, akkor az már nem új. Az újnál, higgyétek el nekem, a vak sötétbe megy az ember, nem tudom, hogy micsoda. Csak valami, kéne, hogy valamit, és akkor az ember próbálja összerakni, és akkor valamerre vezet, és akkor és az ember megy, és akkor, de itt rosszul gondoltam, de erre is lehet menni, és akkor megy tovább.
erre fel kell készíteni, tehát szívósságra feltétlenül az világűr ismeretlen, nem ez az egyetlen probléma, de most már egy csomó mindent ismerünk, de a helyzet az, hogy olyan egyszerű dolgok, az Apollo misszióhoz a NASA összegyűjtötte a Lunar Transients, a hold transienseket. Fenn van, ha jól emlékszem, a NASA könyvtárban is fenn van a neten, és a Smithsoniannál is fenn van, Lunar Transients. Hát annál hideglelősebb nem azzal kell foglalkozni, hogy a nagy része, több mint 90%-a teljesen kommersz, jól érthető tranziens, amit a csillagász feljegyzett, és így tovább. De van például egy visszatérő észlelés, hogy az Aristarchos kráter felfénylik vörösen. Mindenki meg volt nyugodva, hogy igen, akkor vulkánikus tevékenység van a Holdon. Aztán elkövettük azt a hibát, hogy elmentünk a Holdra, leraktuk a műszereinket, hogy ugye kalibráljuk is a szeizmikus érzékelőket, a Saturn 5-nek az utolsó fokozatát azt ugye úgy vezették rá a Holdra, hogy a helyzet az, hogy addigra már, hát Armstrongék is kirakták, de aztán a következő csapat is kirakta saját műszereit, és akkor a szeizmikus észleléseket lehozták. Nem látjuk, hogy hol lenne hasonlóság a Föld ebből a szempontból Mars, Vénusz vélhető struktúrája és a Hold struktúrája között. A Hold kicsi, nem olyan nagyon kicsi, a Föld-Hold rendszer inkább egy kettős bolygó, mint egy igazi Hold, mert nincs meg a nagyságrendi különbség. A helyzet az azonban, hogy ez a társaságnál a mérések nem valószínűsítenek vulkáni tevékenységet. Akkor ott mi fénylik? Mi történt az Apollo 14-nél? A helyszíni közvetítést végighallgattam. A helyzet az, hogy a Kerpelnek volt olyan vevője, amin jött a NASA direkt adása, és én megmondtam neki, hogy akkor én is bejövök ide meghallgatni. Ugye ők eltűntek ott a francba, nem látszottak, és akkor jött a szöveg. Tehát tudom, hogy mit hallottam. És a helyzet az, hogy nincs lezárva, hogy mi is történt, miért nem tudtak bemenni, mintát venni a Fra-Mauro kráter belső oldalából, amikor annak a teljes sztereó felmérése megtörtént előtte. A maketben megépítették itt a Földön, kipróbálták, begyakorolták a dolgokat. És nem az volt ott. Nem úgy volt. Majdnem olyan volt, csak mégse, nem mondom most végig, mert végképp nincs rá idő. A helyzet az, hogy vagy mi az a 3 fénylő pont, ami újholdkor a Hold egyenlítője mentén ment körbe. Megbízható, stabil csillagászati észlelés, nem amatőr valaki, hanem egy komoly hold vizsgálatával foglalkozó mérés korábbról. A helyzet az, hogy van egy csomó minden, amit nem tudunk. Kell, ez legyen benne, ez a legnehezebb. Kell merni vállalni azt, hogy szembenézek azzal, amikor, ugye Einsteinnak az volt a baja, hogy magyarázom el ezt. Egy ideig nem is akart, nem kapott Nobel-díjat a relativitás elméletért. Egy hülyeségért kapott Nobel-díjat, haláláig ezen nevetgélt, hogy a tűzsugárzás elméletért Nobel-díjat kapott, ami marhaság. De a helyzet az, hogy azért, amit tényleg nagy, azért nem kapott semmit, mert annyira vad dolog, hát mai napig küszködünk a megértésével, de igaz, tehát ez viszont működik. Erre fel kell készíteni. Legyenek műveltek, és merjenek szembenézni az ismeretlennel. És türelemmel. Tehát a türelem az, hogy nem... Ugye itt volt egy 2. kereszt, ami rajtam is itt is van. Ez egy még Szent István királyhoz visszavezető alapítás, amit II. Géza király lovagrendé alakított, és aztán Paskai Bíboros úr újraindította ennek az eszmélyiségnek a folytatását. A helyzet az, hogy ezt ugye szembe kellett nézni azzal, hogy az ismeretlen az
teljességgel kezelhetetlen, mert nem olyan, mint amilyennek vártuk. Biztosan nem olyan. A helyzet az, hogy szegény Galváni kereste az életelixírt. Ez már egy lezárt ügy. Lehet rá hivatkozni. Ezt ő publikálta, hogy valaminek a nyomára jutott az életelixírnek, mert a döglött béka rángatózik, ha a delejezőgép deleje, tehát szikrázik a szikrainduktor. Delejezőgépnek megjelent a dele, és akkor rángatózott a döglött béka. Leclanche, Volta, Ampere, Faraday, és így tovább mértékegységek, meg ugye, Faraday volt az, akitől mikor megszőrösödött, mert a brit király bölcs volt, az lovagot csinált belőle. A helyzet az, hogy, és elment megnézni a laborját, hogy mi a francra köti ez a pénzünket. Végigment, Faraday lelkesen elmagyarázta, György király később mondta, hogy kukot nem értett belőle, de olyan nagyon meggyőzően, és az emberi karaktert nézte, és akkor megkérdezte Faradaytől végül, hogy ez nagyon szép, Sir Faraday, de mire jó mindez? És Faraday válasza nagyon fontos. Felség, mire jó egy újszülött? Ez egy nagyon precíz válasz, tehát Faraday valóban ott van fönt. A helyzet az, hogy a király megértette a választ, és megduplázta, vagy ha jól emlékszem, megduplázta, de megemelte, mindenképpen megemelte az erre a laborra és kutatásokra költhető pénzkeretet. Mert aki ilyen pontosan és őszintén mondja, az rá kell bízni. Majd nevelgeti az újszülöttet, még nem tudja, hogy magasugró lesz belőle, vagy zenész, de valami lesz belőle. És erre fel kell készíteni őket, hogy ez ha ismeretlennel akar találkozni. De mindenképpen, tehát ha elektronikára megy, hírközlésre megy, bárhol, gépészeti szerkezetre, akármire, repülési területekre. És erre egy záró példa a franciáktól. A Dassault-nak a fejlesztőlaborjának, nem tudom, hogy ott van-e még, de évtizedeken át ott volt. A bejáratánál, a nagy épületen, a főbejáraton ott volt egy marha nagy műanyag dongó. A Poszmich is ilyen szép színes aki szórakozásból focizik a saját örömére, nem hülyéskedek most. A helyzet az, hogy hátborzongatók az eredmények. A helyzet az, hogy felirat. Ez a szerkezet felületi terhelése és alakja következtében repülésre teljesen alkalmatlan. Alatta egy másik felirat, a dongó ezt nem tudja és repül. Na, ez az ismeretlen. Nagyon szépen köszönjük. Most vége a kérdéseknek. Megköszönjük Csabának a nagyszerű estét. Egy tapsot szeretnék kérni. Na meg aki űrkutató akar lenni, az készüljön arra, hogy minden mindennel összefügg, és ha eleget tud, akkor ezt érzi is majd, és akkor, ha már kezd eleget tudni, akkor ezt meg fogja érezni, hogy nagyon, nagyon klassz összefüggések vannak, ezt most nem ironikusan mondanám, komolyan. És hát ez mindenképpen fontos szempontrendszer, én is ezt gondolom, és köszönöm mindenkinek, aki kíváncsi volt itt a helyszínen, vagy az interneten keresztül Ferenc Csaba professzor úrnak az előadására. Azt hiszem, hogy nem bántuk meg, és most annyit szeretnék csak mondani, hogy folytatása következik, ezt majd meghirdetjük. Szokás szerint meghirdetjük, előbb azonban Suminski Nándinak a második része jön, és még ígértem egy fiatal kutatócsapatnak, hogy ők is előadhatnak. Tehát valószínűleg most egy fiatal kutatócsapat, aztán Nándi, aztán megint egy fiatal csapat, és Csaba következik. Ne menjetek messze, nem sokára újra találkozunk ugyanitt, úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek. A sütit, vagy nem tudom, hogy pogácsát egyétek meg, ha még valaki vizet kér, itt van, és ha pedig bármi mással segíthetek, szóljatok, jó? Köszönöm szépen. Köszönöm szépen.